Szia! Stámusz Feri vagyok, és ma az Equalizer használatról fogok nektek mesélni. Rengetegszer tapasztalom beérkező anyagoknál, hogy vagy nagyon rossz helyen vannak vágva olyan hasznos frekvenciák, amivel megvan ölve utána egy hangszer vagy hangsáv, vagy nagyon rossz helyen van beleemelve olyan tartományba, ami lehet, hogy megtetszik, de viszont iszonyatosan diszharmonikus és hamis hatást ad az egész hangképnek, erősít olyan zajokat, ami viszont csak zavaróvá teszi a hangképet összességében. Megmutatom, hogy hogyan lehet megtalálni hasznos és hasztalan frekvenciákat. Hoztam egy olyan felvételt, ami alapból egy elég zajos vintage felvétel, egy 3 mikrofonos itteni dobfelvétel, egy Vermona orgona és egy Moog basszus szinti, gyakorlatilag ennyi az egész, és még egy-két sound design effekt van rajta. Hallgassuk is meg nyersen! Gyakorlatilag ő lenne koszosan az egész, és elindulunk alsó tartománytól fölfele, elkezdjük keresgetni ezeket a hasznos-hasztalan frekvenciákat. Kezdjük 130 Hz körül. Itt vannak nagyon hasznos és nagyon hasztalan frekvenciák is, kb. 5 Hz-es eltéréssel. Megmutatok egy ilyet. Ez ugye egy hasztalan huppogás, viszont 5 Hz-el fölötte már. Ez már egy kevésbé csúnya, viszont lábdob karakterhez jobban hozzá tartozó. Viszont 144, az már például teljesen egy nagy, haszontalan búgás. Következő frekvencia, 300 Hz körül. Nyilván kettő között mindig lehet találni ilyeneket, de most végigmutogattam egy pár példával. Ez például pergő szempontból elég fontos. Ez viszont egy teljesen álló frekvencia. Azért mondtam, hogy pergő szempontból ez fontos, az a frekvencia, mert ez is zajnak tűnik, viszont itt nagyon fontos volt ez a kicsit humpogós vintage pergő érzet, amit viszont az kivenne az atakjából. Menjünk is följebb. Itt például pergő hasznos. Itt viszont az orgona nagyon visszagerjed. Ezek a vágások, amiket most mutatok, ezek mind nagyon drasztikusak, szóval ha ezt egy mixben használjátok, lehet sokkal finomabban is használni, most a frekvencia keresés a kulcs. Itt is álló frekvencia. Itt például van hasznos tranziensünk. Itt
viszont nagyon zél és zavaró ez a süvítés, ez ilyeneket érdemes megtalálni, főleg gitárfelvételekben, doborverhedekben, hogyha esetleg rosszabb a szoba. Itt most általában itt ezen a tartományon a torzítás, ami van a dobon, az nagyon erősen csinál ilyeneket, szóval azokat is érdemes utólag orvosolni. Most megmutattam az egész szett nélkül újra, és vele is. És mutatnék még pár dolgot. Alulvágás, felülvágás. ...41 Hz-et most például azért választom, mert itt már pont megjön a lábdobnak egy ilyen moderált szubja, annyi, amennyi az amúgy is hangérzete, viszont az a nagy robbajló szubérzet, ami eddig kicsit elnyomta a mixet, az ettől kompenzálódik. Magas vágni is érdemes, az ilyen cintányércsörgések kiküszöbölése véget, egy picit főleg ilyen vintage zenénél, ahol puhítani érdemes nagyon a hangképen. Ha már viszont megvannak az ilyen kulcspontok, hogy milyen frekvenciát vágjon az ember, most például még mindig az az érzetem, hogy egy kicsit vödörhangú az egész, kicsit ilyen középorros, ezeket gyakran érdemes egybe kompenzálni egy hosszabb görbével, mondjuk egy középvágással, ahol mondjuk egy egyes Q-val egy nagyobb, hosszabb feneket, viszont kisebb intenzitással vágunk, amitől ugyanúgy mondjuk tudunk helyet csinálni a zenében. Egy ilyen 2-3 decibeles vágással például egy olyan buszon, amiben csak a zenei tartalom megy, és egy másik sávon megy mondjuk az ének, akkor, hogyha egy zenei buszban mondjuk ezt ilyen középtartományt kiszedünk 2-3 decibelt, például nagyon jó helyet tudunk hagyni az éneknek, úgyhogy ne kelljen üvölteni a mixbe az éneknek, hanem egy sokkal moderáltabb hangerőn is nagyon szépen benne legyen a zenében az ének. Köszönöm szépen, hogy néztetek ma is, jövő héten találkozunk. Sziasztok!